róka meg a farkas a lakodalomban. Népmese. Egyszer lakodalom volt a faluban. A róka megérezte a szagot, és gondolta, jó volna belopózni oda. Rábeszélte a farkast, hogy menjenek el ők is a lakodalomba. Menjünk, azt mondja a farkas. De attól félek, hogy megbánjuk. Ne félj semmi, csak gyere velem. Bementek az udvarba. A vendégek mind bent ültek a szobában, azt mondja a róka. Te csak húzódj meg itt, farkaskoma, szimatolt ki, hogy hova menjünk. A róka bement a tornácra. Gondolja magában, előbb bemegyek a kamrába. Megnyitja a kamra ajtót, hát látja, hogy nincs ott senki. És ott a sok bor, meg a sok pálinka, a sok sütemény. Volt ott sok kürtős kalács, pánkó, más néven fánk, minden. Gondolja a róka. Ide jó lesz behúzódni. Hívja a farkaskomáját is. Akkor veszi észre a róka, hogy van egy jófazék töltött káposzta is. Gondolja magában, ezt lesz jó megkóstolni legelőbb. Nekiestek a káposztának, s eszik. Aztán ették a kalácsot, a kürtőst, a pánkót. Azt mondja a farkas. Hallod-e, rókakoma, jó lenne valamit inni is. Csapra ütöttek egy nagy hordót, s neki fogtak az ivásnak. Hát mikor már sokat ittak, berúgtak, neki kezdtek dudorászni. Egyik jobban ordított, mint a másik. De a rókának mégis volt annyi esze, ha be is volt rúgva, hogy a küszöb alatt váljon egy lyukat, hogy ott ki tudjon bújni, ha veszedelembe jut. Benne a vendégek a levest megették. Megy a szakásné, hogy tálalja a káposztát. Szinte meghalt ilyetében, mikor benyit a kamrába. Szaladva a vendégekhez, hogy milyen nagy baj van. Azok nem akartak neki hinni, de mégis egy páran kimentek. Mire kimentek, a róka már kibújt a lyukon, és elfutott, de a farkast úgy elverték, hogy csak úgy zörgött a csontja. Alig tudott kívánszorogni a kamrából. A róka szaladt, éppen a falu végre lefeküdt egy csomó pozdorjára, s elaludt. Egyszer arra ébredt, hogy nagyon lögdösi valami. Felnyitja a szemét nagyálmosan, nézi, hogy ki az. Hát a komája volt. De alig tudott menni, úgy helyben hagyták. Könyörög a farkas a rókának, hogy vegye fel a hátára. Hogy vegyelek fel, mikor az én csontom lát kívül lóg a bőrömön? Azzal rámutatott a pozdorjára. Vegyél inkább te fel, s vigyél! A bolond farkasnak csak annyi esze volt, hogy felvette. Elindult, s vitte a hátán. A róka csak vigyorgott magában, elkezdte mondogatni. Vert viszen veretlent, vert viszen veretlent. Azt mondja a farkas. Mit pusmogsz, te róka koma? Jaj, kedves komám, azt mondom, hogy veretlen viszen vertet. Veretlen viszen vertet. Na jól van. Azt hittem, hogy egyebet beszélsz. A róka megint csak elkezdi. Vert viszen veretlent? Vert viszen veretlent? A farkas most már megértette, hogy mit mond a róka, de már akkor jó messzire elvitte. Megharagudott, ledobta a hátáról. A róka neki iramodott, s hazaszaladt. Ha a róka el nem szaladt volna, az én mesém is tovább tartott volna.